Olvastam ma reggel valamit a Bibliában, ami igazán megütötte a fülemet. Jézus azt mondja a Máté 7:12-ben, hogy amit akartok azért, hogy az emberek ti veletek cselekedjenek, mindazt ti is úgy cselekedjétek azokkal, mert ez a törvény és a próféták. És ezen igazán elgondolkoztam, mert persze ismertem ezt az igét, és gondoltam, hogy amit én cselekszek másokkal, ugyanazt fogom visszakapni, úgymond Istentől, és ugyanúgy fognak velem is bánni az emberek. De most felfedeztem benne valamit. Az a lényeg, hogy megnyitottam a Goat Network közösségemet, ahol belépett több mint 110 ember, és azt vettem észre, hogy egy őrült, egy arrogáns bemutatkozás sem érkezett, hanem minden bemutatkozás, ami érkezett a csoportunkba, az őszinte, kedves, jólelkű, és így látszik az embereknek a bemutatkozásából, hogy tényleg nem vonzottunk be ilyen személyiségeket. És pont ezt beszéltem a srácokkal, hogy lehet, hogy egy eseményünkön, most se a csoportunkba, hogy nem vonzunk be magunk köré a rossz embereket, a negatív energiát. Hogy lehet? És most gondolkoztam el azon, hogy végül is hogy lehetne bevonzani a rossz energiát, hogyha mi is jó energiát adunk. Mert hogy ez az ige is mondja, ugyanaz fognak veled az emberek cselekedni, mint ahogy te másokkal. És nyilván, hogyha rossz emberek lennének körülötted, ők nem tudnának veled jót cselekedni. Ezért mit csinál Isten? Jó embereket tesz köréd, és ezáltal ők jót fognak veled cselekedni, úgy, ahogy te is cselekszel azokkal a jó emberekkel. Szóval remélem, hogy tudtalak inspirálni ezzel a kis videóval. Én nagyon ledöbbentem, amikor ez a kép így összeállt, és hihetetlen, hogy mindennek milyen mögöttes jelentése van. Szóval tegyünk jót mindig másokkal, és úgy lesz körülöttünk egyre jobb környezet. A jó környezetben pedig sokkal könnyebben gyümölcsözik minden egyes faj, és sokkal nagyobbra tud nőni, nagyon nagy lombkoronát tud növeszteni. Szóval köszi szépen, hogy megnézted ezt a videót, remélem még találkozunk.